Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Mi a terve veled kapcsolatban? Így hívom ezt a jóslást. Ez a felvétel egy személyes jóslás csillag részére. Kedves csillag, üdvözöllek téged! A helyzet az, hogy te megismerkedtél valakivel, te úgy gondolod, hogy nagyon jó lelkű és szeretetre méltó, de nem tudod, hogy mik az ő tervei, lesz köztetek egy párkapcsolat, igen vagy nem, azt megnézzük most ennél a jóslásnál. Az ő jelenlegi helyzetét itt ez a király mutatja. Természetesen az ő fellépését és büszkeségét is, de a háttérben ez a szürke felhő az jelenti az ő félelmeit, de ő most hátat fordított, maga mögött hagyta ezeket a dolgokat, ezeket az eseményeket, ami nála félelmeket váltott ki. És mi a terve? Azt mutatja itt ez a kép. Végül is ő elgondolkozik azon, hogyan tovább, vagy hogy áll hozzád, mi lehet itt az elvárás, az ő elvárásai. Itt elgondolkozik ugyan ezen, de nem tudja, mi várható a következő pillanatban, ha ő itt lépéseket tesz, van egy talaj a lába alatt, vagy zuhan a mélybe. Ő bizonytalan. És mi áll most a középpontban nála? Ő fontos döntéseket hoz, és irányít valamit, mégpedig azt, ami őt lelkesíti. Mivel itt a tűz eleméről van szó, ez nem csak a lelkesedést mutatja, hanem a testi kapcsolatot, ezt a közeledést. De van még egy kis húzavona, tegyem, ne tegyem, arra utal itt a 8-as szám. És kik hatnak rá, azt mutatja itt ez a hölgy, mivel itt anyagi dolgokról van szó, ez, amit itt az érmék mutatnak, az lehet egy munkahelyi kapcsolat is, vagy valaki a háttérben, ahol ilyen pénzügyi dolgok vannak. És most konkrétan felteszem a kérdést, van egy hölgy az életében, ez a kép arra utal, hogy itt vannak nehézségek. Ez a múlt, ezek az emlékek, amit ő most lezár. Ha én ezt a képet megnézem, nekem mindig egy tolvaj jut itt eszembe, tehát valaki elrabolta ezt a hölgyet, vagy ez a kapcsolat elveszett, és jelen pillanatban nincs párkapcsolata. Itt ezen a képen látható egy hölgy, tehát vannak neki ismerősei, amit ő értékel, vagy vannak itt anyagi dolgok, amit rendezni kell, de ha pénzről van szó, akkor az utal a munkahelyre is, az lehet egy kolléganő, de párkapcsolat nem látható nála, és ha ő visszatekint a múltban, akkor ő úgy érzi, ez mind olyan nehéz volt, és van nála ez a csalódás. És hogy tudja ezt lezárni, hogy rendezi a dolgokat, azt mutatja itt ez a kártya. Ő sokat tanult ebből, ez olyan, mint egy diák, de itt vannak anyagi dolgok is, amit még rendeznie kell. Mi változik nála? Ő kezébe veszi a dolgokat, és irányítja, ugyanúgy, ahogy itt is látható, ő keres egy új lehetőséget, egy új utat, vagy egy kiutat a párkapcsolat területén. És
ez rád vonatkozik, mert ő így érez téged, így lát téged, ez a férfi szerelmes beléd, de nem tudja, hogy közeledjen hozzád. Itt látható ez a húzavona, ami arra utal, hogy bizonytalan. Mondjam, vagy ne mondjam, tegyem, vagy ne tegyem, szeret, vagy nem szeret. És az ötös szám azt jelenti, hogy mások befolyásolják őt, emiatt még jobban elbizonytalankodik. És hogy viselkedj vele szemben, mit kell, hogy tegyél annak érdekében, hogy ti közeledjetek egymáshoz, őrizd meg ezt a királyi tartást, őrizd meg a büszkeségedet, és várj arra, amíg ő nyitott lesz, és elmondja neked azt, hogy ő beléd szeretett. Ehhez türelem kell, mert jelen pillanatban nem tudja, hogy te hogy reagálsz erre. Ő fél attól, hogy te őt elutasítod. De ne mondd ki azt, hogy te is szereted őt, hanem őrizd meg ezt a büszkeséget. És hogyan tovább? Mi várható a jövőben? Itt lesz ez a harmonikus kapcsolat kettőtök között. Én most megkérdezném az Ingát. Lesz ebből egy párkapcsolat? Igen, nem, vagy talán? Ha az Inga jobbra mozdul ki, akkor az azt jelenti, igen, ő szeret téged, ebből lesz egy párkapcsolat. Ha az Inga balra mozdul ki, akkor az azt jelenti, ebből nem lesz semmi. Ha az Inga megáll, akkor megállnak az események, és nem lehet tudni, hogyan tovább. A válasz igen. Ha te szeretnéd ezt a férfit, és szeretnél vele egy párkapcsolatot kialakítani, akkor megvan rá a lehetőség, mert ő szeret téged, és te fogsz dönteni, és ahogy az Inga mutatja, ez lesz az irány, hogy te megadod számára ezt a lehetőséget. Kedves csillag, így tudtam megválaszolni a kérdésedet. Köszönöm, hogy hozzám fordultál. Kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera! És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!